Sziasztok! Most megnézzük azt, hogy mire gondol az, akire ti gondoltok, a szeretett személy. Kiraktam a férfi személyjelölőt, de ő lehet nő is, illetve ha férfi vagy, akkor lehet, hogy éppen rád vonatkozik, szóval ezt mindenki úgy értse, hogy akarja. Köszönöm a feliratkozókat, köszönöm, aki megnézi, és ha tetszik, akkor lájkolja a videóimat, úgyhogy lássuk, mi az, amire most gondol az valaki, ember, lény, akire ti most gondoltok. Tudatos és tudatalatti szinten nézzük meg, tehát fölülre kerülnek a tudatos szintek. Szerencsétlenség, tolvaj, féltékenység, váratlan öröm és magányosság, és tudat alatti szinteken mi jár a fejében. A bíró, a házasság, a betegség, találkozás és a vágyakozás. Nos, azt látható, hogy a tudatos gondolatai hasonlóan a múlt heti kirakáshoz nagyon negatív, nagyon sok szörnyűségre gondol. Tehát itt a szerencsétlenséggel nagyon szerencsétlennek érzi magát, úgy érzi, mintha meglopták volna. Elvették tőle valami értékeset, valamit, amit ő magáénak gondolt. És nagyon fél, vagy féltékeny, ezt majd meglátjuk, ha rákérdezünk, és reménykedik abban, hogy történik valami csodálatos dolog, és végre örülhet. Hirtelenül valahogy megváltozik a világ, és eltűnik belőle a magányosság. Nos, lássuk, hogy mi itt a szerencsétlenség, mit érez, mi az, amiért ő szerencsétlennek érzi magát. Mert úgy érzi, hogy elvették tőle az ő szerelmét, vagy esetleg, hogy nem hűséges hozzá az ő szerelme. Ugye lehettek ez is, meg az is. Tehát, hogy ti nem voltatok hűséges hozzá, és ezért érzi szerencsétlennek magát, vagy ő érzi úgy, hogy elvették tőle, ellopták tőle a tolvaj, és ezért ő szerencsétlen. Lássuk, mit jelent itt a féltékenység, tehát, hogy kitől, mitől fél, vagy kire, mire féltékeny. A ház. Kijött ugye a ház, az üzenet a szerelem. Attól fél, hogy a szeretett embernek a házába már beköltözött a szerelem. Tehát, hogy valaki más átveszi az ő helyét, és ő ezen járnak az ő gondolatai, és hogy azzal beszélget az ő szerelme. Lássuk, mit jelent, mi lenne neki itt a váratlan öröm, mi okozna számára örömet. Ha kevesebb lenne körülötte az ellenség. Vagyis, hogy a környezete az megváltozna. Jelentősen megváltozna. Mit jelent itt az özvegyember? Ez nagyon összhangban van a tudatalattiával, mert az özvegyemberre kijött a szerencse és az örvendezés, ami azt jelenti, hogy ha ő magában lehetne, tehát ő egyedül élhetné meg az életét, akkor ő nagyon szerencsésnek érezné magát, és nagyon örülne neki,
mert a tudatalattiában kijött a bíró, a házasság, a betegség, a látogatás és a vágyakozás. Ami így együtt, az azt jelenti, hogy egy nem túl jól működő házassággal kapcsolatosan az ő tudatalatti gondolatai a vállás körül járnak. Tehát, hogy ő a rossz házasságából válni akar. Ez jár a tudatalatti gondolataiban, egyelőre még nem meri bevállalni tudatos szintre, de tudat alatt már ott motoszkál benne. És még az, hogy szeretne találkozni, és nagyon-nagyon vágyik rá. Tehát itt nagyon nagy esélye van ebben a kirakásban ismét a 3-as kapcsolatnak, mert hogy ott a féltékenység, itt van a vállás, a találkozás, tehát hogy több lap utal arra, hogy itt 3-as kapcsolódás van, és ez a férfi arra gondol, hogy egy vállást fontolgat, tudatalatti szinten. De lássuk, mit jelent itt a bíró, milyen tiszt. Nagyon. Gondolat és szomorúság, tehát nagyon sokat gondol rá, és nagyon szomorú, már a gondolattól is, hogy erre kell gondolnia, mit jelent a házasság. Hamis reményekbe ringatja, mert hogy kijött rá a remény is, a hamisság, hamis reményekbe ringatja, vagy ringatta magát, amikor azt gondolta, hogy ez a házasság működni fog, vagy működik, és ezért az a gondolat, hogy elválik, ez nagyon szomorúvá teszi őt, mert hogy egyrészt be kell ismernie, hogy ez önállítás volt, másrészt pedig, hogy nem jöttek össze a reményei, és emiatt ő beteg. Tehát ez azért megbetegíti őt. Lássuk, mit jelent a találkozás itt. A halál és a veszteség. Talán nézzük a vágyakozást. Igen. A találkozás nagyon nagy változást jelentene számára. Veszteségként éli meg pillanatnyilag a találkozás hiányát, hogy nincsen, de nagyon nagy örömet jelentene számára, hogyha megtörténne ez a találkozás, hiszen vágyaiban is ez szerepel, hogy szeretne utazni, menni, beszélni, vágyakozik az ő szívkirálynője után, és valaki azt írta nekem, hogy mondjam már, hogy te vagy a szívkirálynője, nem tudom. Itt ebből a kirakásból nem derül ki, hogy te vagy a szívkirálynője, mert ő egy önálló lény, és ő neki bárki lehet a szívkirálynője. Akár egy 4. személy is, akiről te mondjuk nem tudsz, csak reménykedsz benne, hogy te vagy az, de én azt nem mondhatom, hogy te vagy, mert nem tudom. Jó, akkor lássuk, hogy milyen érzések vannak benne. Mint ahogy az előbbi gondolatai sem arra vonatkoztak, hogy veled kapcsolatosan, meg az érzések sem most arra vonatkoznak, hogy veled kapcsolatosan, hanem hogy ő benne, mik járnak az ő fejében, és ebbe beletartozik, hogyha például házasságban él, vagy valamilyen más kapcsolatban, akkor ő gondolhat arra is. Szóval lássuk most, hogy milyen érzések vannak benne bevallott is, és még be nem vallott szinteken. A tolvaj, a ház, költözés és tudatalat,
nagyon-nagyon hasonló, csak egy kicsit megfordultak a dolgok, tehát érzés szinten, a bevallott érzés szinten a tolvaj, a ház, az utazás, a házasság és a bíró jött ki, ami azt jelenti, hogy úgy érzi, hogy őt meglopták. Meglopták a saját házában, mert ott megváltozott valami, és a házasságbíró megint csak arra gondol, hogy a vállással kapcsolatosan az érzései, majd még rákérdezünk, hogy milyenek ezek, hogy pozitív vagy negatív, de hogy az érzései között ismét megjelenik ugyanúgy, ahogy az előbb a tudatalatti gondolataiban a vállás, itt már a felvállalt érzéseiben is ott van a vállás érzése, az elvállás érzése, ami gondolom valamilyen konkrét érzéssel is jár. Lássuk, hogy mit jelent itt a ház. Milyen érzései vannak így a házzal kapcsolatosan, mire vágyott? A vágyakozás jelent meg ugye a házra, és hogy mire vágyik, egy találkozásra vágyik, kivel szeretne találkozni. Lássuk, nézzük meg, hogy ki az, aki a szerelmével szeretne találkozni, szeretne érezni, vágyakozik arra, hogy érezhesse a szerelmet. Mit jelent itt ez az utazás? Egy lelki utazást jelent itt. Tehát, hogy változtak a belső megélései, érzései, és ezt szeretnék kikommunikálni. Kinek szeretnék kikommunikálni ezt az utazást, ezt a lelki átalakulást? Hát szerencsésnek érezni, inkább így mondom, ez nem kaptunk arra választ, hogy kinek, de szerencsésnek érezni magát, ha valakivel ezt megbeszélhetni, hogy micsoda változások történtek benne. Mert hogy nagy változások, az biztos. Lássuk, mit jelent itt a házasság. Ismét, mint az előbb is. Tehát, hogy a házasságot egy ajándéknak élte meg, amivel kiderült, hogy hazugság, az egész, minden hazugság. És mit jelent a bíró? Üzenet és gyermek. A döntéssel kapcsolatosan nagyon sok befolyás érheti, gyermekkel kapcsolatos befolyás, feltételezem, vagy elképzelhető olyan verzió is, hogy van gyermek az életében, tehát a házasságban, vagy ebben a kapcsolatban, vagy szerepel egy gyermek is ebben az egész gondolat és érzésmenetben, akivel kapcsolatosan nagyon sok támadás, meg megbeszélés van, hogy lehet, hogy mással, kivel van itt beszélgetés, vagy kivel nem csak beszélgetés, veszekedés is. Igen. Tehát, hogy itten a gyermekekre tekintettel nagyon sok beszélgetés, veszekedés, vita, félelem, féltékenység van benne is, de arra nem kapunk választ, hát gondolom családon belül. És ez az ő döntését nehezíti, nem is kicsit, hanem nagyon. És lássuk tudatalatti érzéseit, be nem vallott érzései tekintetében, itt van a szerencsétlenség, kevés pénz, özvegyférfi, állandóság és szomorúság, ez tiszta negatív, minden. Tehát ő nagyon szerencsétlennek érzi magát, minden szempontból nagyon szerencsétlennek érzi
úgy érzi, hogy már soha többé nem süt ki felette a nap, ő már annyira magányos, és nagyon-nagyon szomorú. Lássuk, mit jelent itt a szerencsétlenség, veszteség, elveszett az örvendezés, tehát olyan szerencsétlennek érzi magát, hogy már a hétköznapi örömök sem okoznak neki felvidulást, már azok sem jelentenek, azok sem tudják ki rántani őt ebbe a szinte már melankóliába, amibe esett. Mit jelent itt az özvegyember? Özvegyasszony. Ugye kijött hozzá a párja, aki valószínűsítem, tehát inkább azt mondom, hogy nagyobb valószínűséggel jelentheti a jelenlegi társát, aki nagyon ellenséges vele, akivel feltételezhetően sok bosszúság, mi ez? Igen, amit mondtam, hogy nagyon ellenséges, nagyon sok problémája van. Mit jelent itt a szomorúság? Szerelmes nő, betegség és remény. Szomorú a szerelmes nő hiánya miatt, szinte már belebetegszik, de a remény az ott van benne, és nem adta fel egy pillanatra sem a reménykedést, ami nagyon jó, hogyha ő ezt így gondolja. Jó, akkor a múlt héten is úgy csináltam már, hogy azért a végén rákérdezek, hogy mi az, amit veled kapcsolatban gondol és érez. Úgyhogy megnézzük azt, hogy mi az, amit veled kapcsolatban gondol és érez. Köszönöm, hogy olyan sokan megnéztétek a múlt heti videót. Nagyon sokan, és nagyon sokan feliratkoztatok, ezt is köszönöm. És a rövid videókat reggel azért csinálom, mert azt feliratozom is. Tehát azokat a videókat, amiket reggelente készítek, az egyperceseket, azokat lehet csöndben is megnézni, mert hogy ki van írva a szöveg, más nyelven is, különböző nyelveken is, mint ahogy ezt is. Lehet felirattal is nézni majd, és különböző nyelveken is. Na lássuk, akkor most, hogy mit gondol veled kapcsolatban, és most kifejezetten veled kapcsolatosan. Kérdezem, hogy mi az a gondolata. Ház, örvendezés, szomorúság, gondolat és bosszúság, és mit érez veled kapcsolatosan? Kevés pénz, veszteség, szerencsétlenség, hűség és szerelem. És a múlt héten ugyanígy jött ki. Emlékszem, hogy az utolsó lapnak jött ki az érzések között a szerelem. Veled kapcsolatos gondolatai, tehát te vagy neki az otthon. Te vagy neki, azt gondolja, hogy melletted nagyon boldog, mert te jelented az otthon számára, de nagyon szomorú, és rengeteget gondol rád, és nagyon bosszus, hogy úgy alakultak a dolgok, ahogyan, és sokat szidalmazhatja is saját magát. Lássuk, mit jelent itt a ház az ő gondolataiban. Átalakult benne. Ez
az, hogy te vagy a ház, hogy te vagy az otthon, az valószínűleg egy nagy átalakulás, ez a gondolat, ez egy nagy átalakulás következtében jött létre benne, mert hogy előtte elég távolságtartó lehetett, és valami váratlan dolog történt az életében, egy felismerés, ami kapcsán rájött, hogy te vagy az otthon számára. Te jelented az otthont. Mit jelent itt ez illetve másik verzió a gondolataiban, de hát rád kérdeztük, úgyhogy nincs másik verzió, ez van. Örvendezés. Mit jelent itt az örvendezés? Nagyon-nagyon-nagyon szeretne veled beszélni. Nagyon-nagyon-nagyon. Duplán kijött a beszélgetés, a levelezés, tehát nagyon szeretne veled kommunikálni, bármilyen módon, és ez nagy örömmel tölteni el. Mit jelent itt a szomorúság? Pont úgy, mint az előbb, a gondolataiban, hogy van körülötte egy nő, egy idősebb nő, aki hazudik neki, és emiatt ő nagyon szomorú, és valószínűleg ez az ő gondolatait, amit veled kapcsolatban gondol, ez nagyon is befolyásolja. Tehát például mondhat neki ilyeneket, hogy mit akarsz te attól? Hát te senki vagy hozzá képes, vagy ő senki hozzád képest, vagy szóval ilyen típusú szöveggel szomorítja el őt, és valószínűleg az önbecsülését is eléggé megtépázza. Mit jelent itt a gondolat? Mire gondol? Nagyon-nagyon-nagyon pénzre, és a találkozásra. Tehát ő nagyon szeretne beszélni veled, nagyon szeretne találkozni, és nagyon sokat agyal ezen, hogy hogyan valósítsa meg. Jó, tehát akkor nézzük azt, hogy mit érez veled kapcsolatosan. Kijött a kevés pénz, a veszteség, a szerencsétlenség, a hűség és a szerelem. Tehát veled kapcsolatosan csak hiány van benne, valami mérhetetlenül nagy ürességet érez, amiatt, hogy nincs veled, viszont kitartóan, elkötelezetten szerelmes beléd, szerelmetes érzései vannak. Lássuk, mit jelent itt a veszteség. Szerencse. Igen. Azzal, hogy te nem vagy az életéből, eltűnt az életéből a szerencse is. Ezért érzi magát szerencsétlennek. Mit jelent itt a szerencsétlenség? Nem csak a szerencsétlenség ugye nem csak azt jelenti, hogy szerencsétlen, hanem azt is, hogy szenvedélyes. Tehát szenvedélyes gondolatai vannak, és nem csak szenvedélyes, de lelkileg is rád vágyódik, és itt kijött a szerelmes nő, tehát most mondhatjuk már, hogy te vagy számára a szerelmes nő, és nem csak szenvedélyes gondolatai, hanem a lelkének is te vagy a társa. Ezt érzi ő. Mit jelent itt a hűség? Kijött rá a házasság, a féltékenység és a bíró. Ismét együtt ebben a kombinációban, hogy házasság, bíró. Tehát egyenlőre még fél meghozni ezt a döntést a vállással kapcsolatosan,
de ismét megjelent, hogy most már nagyon-nagyon komolyan fontolgatja ezt a dolgot. Mit jelent a szerelem? Minden jó, ha vége jó, mert úgy kijött rá az ajándék, a tolvaj és a remény. Tehát a szerelem számára az egy olyan ajándékot jelent, amit el se tudod képzelni, hogy létezik ilyen, és ellopták tőle, úgy érzi, hogy ellopták tőle, de ő nem adja fel a reményt, és ahogy az előbb az érzéseinél is az utolsó lap a remény volt, a veled kapcsolatos érzéseknél is ugyanúgy a remény az utolsó lap, tehát hogy ő minden porcikájával, minden ízével reménykedik abban, hogy ez így nem ez a végleges állapot, hogy vár rá valami jó. Ez a pozitív hozzáállás, ez fogja meghozni számára a nagy változást. Én úgy érzem, úgy gondolom, hogy ez lesz az ő igazi mencsvára, az igazi nagy dobása az életben, hogy ő ilyen kitartóan reménykedik. Nagyon remélem, hogy ebből a nagy reménykedésből, és ez a nagy szerelem, ami itt látszik, ebből sokotoknak lesz valami igazán megélt, és nem csak lélekben megélt, valósággá váló dolog. Tehát nem csak ábrándokban megélt valóság, hanem valós a valóság, és lesz. Ehhez kívánok mindenkinek nagyon-nagyon sok hitet, kitartást, türelmet, és minden jót kívánok hozzá. Sziasztok! Köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek. Sziasztok!